Az egy köztudott tény, hogy a fogászati technológia elképesztően sokat változott az elmúlt évtizedekben, és tulajdonképpen már fájdalommentes kezelések léteznek. Ez valószínűleg egyébként az alkalmazott technológiáknak köszönhető, aminek most utána járunk, hogy mennyit is változtak. Tamás, több fogászaton forgattam már, és elmondták, hogy rengeteget változtak a használt eszközök, gépek, illetve kezelőegységek. De pontosan mennyire? Óriásit változott a fogászati rendelőknek a berendezése, design szempontjából, ergonomia szempontjából. Legújabban már a digitalizáció és az AI is belépett a rendelőkbe. Például a legújabb kezelőegységek már Wi-Fi-vel rendelkeznek, ezáltal a felhasználók és a technikusok látják, hogy milyen probléma van a gépekkel, és meg tudják a gépeket javítani. Számomra akkor az nyilvánvaló, hogy tulajdonképpen a fogorvosoknak folyamatosan haladni kell a korral, de nem elég csak nekik, hanem gondolom azokkal a gépparkokkal foglalkozó cégeknek is, akik őket kiszolgálják, ugye? Haladni kell az újításokkal, és ezt az ügyfelek igénylik is. Például a röntgentechnológia óriási fejlődésen ment át az elmúlt 15-20 évben. Megjelentek a háromdimenziós kombin CT-k, itt már 3 dimenzióban tudják elemezni a fogorvosok a felvételeket. A másik nagy újdonság a digitális lenyomatvétel. Ma már az intraorális szkennereknek hála digitális lenyomatot vesznek a fogorvosok a betegekről, és ezt azonnal el tudják küldeni a technikába, ahol gyorsan meg tudják oldani a fogpótlást. Gondolom, hogy az is nagyon fontos, hogy azok az emberek, akik értékesítik az ilyen berendezéseket, tulajdonképpen szakemberek is legyenek, és esetleg tájékoztathassák akár a fogorvosokat, vagy a technikusokat arról, hogy milyen újdonságok vannak. Specifikus szakemberképzés sem az értékesítésben, sem a szervizben nincsen. De hiszem, hogy szakemberré kell válni annak, aki sikeres szeretne lenni ebben a szakmában. Nagyon jó, hogy megérintetted már a szerviz kérdését, erre tenném fel a következőt méghozzá azt, hogy tulajdonképpen az ilyen cégek foglalkoznak karbantartással is? Természetesen ez szükséges. A készülékeket le kell szállítani, be kell üzemelni, be kell tanítani a használatot, az ápolást. És időről időre a karbantartási munkákat is el kell végezni. Mit tanácsolnál azoknak a fogorvosoknak, akik most akarják még csak berendezni a saját önálló rendelőjüket, vagy éppen átrendezni az előzőt, és szeretnének tudatosak lenni? Hogyan válasszanak? Legfontosabb, hogy bizalommal legyen a cég felé, hiszen jó esetben ezzel a céggel fog évekig, évtizedekig együtt dolgozni. Majd nézze meg a referenciákat, biztosan talál köztük olyat, akit ismer és tud tájékozódni. Fontos, hogy a cég komplex szolgáltatást nyújtson a partnereinek. Értem itt a rendelőtervezést, a rendelők berendezését, a pályázatírást, hitelügyintézést, a szervizelést és még a praxismenedzsmentet is. Ha például egy kezdő fogorvos szeretne egy új praxist nyitni, fel kell tárni az igényeket. Meg kell kérdezni tőle, hogy ki a célcsoportja, hol szeretne praxist nyitni, milyen munkastílusban dolgozik, és mik a rövid, illetve hosszú távú céljai.